Hon volt, hon nem volt, volt egyszer egy szegény ember. Az olyan szegény volt, mint a templom egere. Gyereke az sok volt, de egyebe nem volt, mint egyetlen egy kakassa. A szomszédjában lakott egy gazdag ember. Az meg olyan gazdag volt, hogy az meg nem is tudta még a számát se, hogy mi mindene van. Rengeteg baromfia, kakassa, mindenféle. Egyszer a szegény Péternek a kakassa átment a gazdag Pálnak a kertjébe. Átment a kertjébe a tyúkokhoz, mert unta magát már egyedül is a Péter portáján. Meglátta ezt a gazdag ember, az irigy Pál. Azt mondja a szegény embernek: Te Péter, ezzel a kakassal csinálj valamit, vagy öld meg, vagy add el, vagy vidd innen, mert leütöm. Az semmi hasznát nem veszed. Ne járjon az én portámra rúgni. Szegény Péter elszomorodott. Gondolkozik, levágna a gyerekeinek. De hát ezek a gyermekek még nem ettek húst életükbe. Még sose. Mindegyiknek jutam belőle egy falat. Azut meg már nem ennék meg a rosszabb ételt. Gondoltam. Elviszem az uraságnak, oda ajándékozom. Hát, ha is meg ajándékoz valamivel. No, elvitte azt az uraságnak, oda ajándékozta a kakast. Te Péter, te szegény ember vagy, sok a gyereked. Hát nem jobban rád tért volna ez a kakas? Elfogyasztottátok volna otthon? Nem, uram, mert én sokat magammal vagyok, sok gyerekeim vannak, az az egy kakas nekünk minek volna? Egy falat se jutna belőle mindegyikünknek. Ha meg a gyerekek megkóstolnák a húst, megízlelnék, hogy ez jobb ízű, mint a hajas krompé vagy a rántott leves, akkor nem is ennének többet olyasmit. Mindig erre várnának. Rendben van, Péter. Hát megsül a kakas délre, ebédre egybe. De itt leszel, azt te fogod elosztani a kakast köztünk. Ott pedig az úrnak 2 fia, 2 lánya, meg a felesége. Így voltak 6-on. No, elment aztán Péter délbe, mikor elkészült az ebéd, megsült a kakas. Péter elővette az eszét, hozzákezdett az osztáshoz, azt mondja: a családnak az úr és az úrnő a feje. Tehát a fejet meg a nyakat levágom, együtt adom az úrnak meg az úrnőnek. A 2 szárnyát pedig adom a 2 kisasszonynak, hogy jobban repüljenek férjhez. A 2 úrfinak pedig adom a lábát, hogy jobban tudjanak szaladni. Én meg, mint szegény ördög, bekebelezem a maradékot. Így azt a kakas néki maradt. No, persze az uraság igen megjutalmazta Pétert. Adott Péternek lovat, szekeretekét, berenát, mindenféle felszerelést. Adott neki földet, hogy szántson, vessen, gazdálkodjon magának, hogy ne legyen már szegény, ha legyen belőle gazdag ember. Meghallotta ezt a gazdag Pál. Irigy volt. Ha egy kakasért annyi sok mindent ajándékozott neki, akkor 5 kakasért neki mennyi sokat fog adni. Elvitte aztán mindjárt az 5 kakast a gazdag Pál. Persze az uraság fogadta szívesen, mert tudta, hogy Pálból csak az irigység beszél, hogy ő is kapjon ajándékot. De azt mondja aztán neki az uraság: ide hallgass, Pál, most délre megegyük ezt az 5 kakast, a megsült. Ezt neked kell elosztani. Ha nem fogod tudni elosztani, akkor 50 botot veretek rád, ha pedig jól elosztod, akkor gazdagon meg foglak jutalmazni. No, megsütötték aztán az 5 kakast, mindegyiket egyben nem foglalták szét. Elmegyen aztán a gazdag Pál, de sehogy se tudja elosztani, sehogy se sikerül az elosztás.
azt mondja az uraság az inossának. Erigy, higyd el Pétert, elhíja Pétert. Na Péter, ezt neked kell elosztani. Péter gondolkodik. No, azt mondja, én mindig a Szent Háromságban bíztam, most is a Szent Háromsághoz folyamodok. Hát úgy tudom, hogy az úr meg az úrnő, meg egy kakas kitesznek egy háromságot. Úgy szintén, azt mondja, a két kisasszony meg egy kakas, az is kitesz egy háromságot. A két úrfi is szintén. Egy kakas meg két úrfi, az is egy háromságot tesznek ki. Én, szegény ördög, meg két kakas, mink is kitegyünk egy háromságot. Hát ezen a furfangos osztáson igen jót mulatott az uraság a családjával együtt. Gazdagon megjutalmazta aztán megint a szegény Pétert. A gazdag Pált pedig megbotoltatta, veretett rá 50 botot. Azt ugyanezt tette.